sokan játszanának hazánkban magyarul, de ez a vágyuk csak ritkán teljesül. Nagyon kevés videójátékhoz készül hivatalos magyar felirat, a szinkron pedig még ritkább, pedig régebben voltak izgalmas próbálkozások, elég csak a Swine-t vagy a Worms játékokat felhozni példaként. A szövegek esetében a hobbi fordítók igyekeznek kiszolgálni a közösséget, szélmalomharcukról folyamatosan be is számolunk a GameStar.hu-n, és többnyire a hangok tekintetében is garázs projektekben bízhatnak a játékosok. Elég csak a szinkronsarok munkásságára gondolni, amely tavaly a Resident Evil 2 remake-et ültette át magyarra profi szinkronszínészek bevonásával, jelenleg pedig a God of War-on dolgoznak, és Schneider Zoltánt kérték fel Kratosznak. A hazai fejlesztésű Mandragóra az egyik kivétel, amely a készítők ígérete szerint magyar szinkronnal fog megjelenni. Eszünk ágában sincs táplálni a szinkron versus eredeti vita tüzét, de abban valószínűleg a legtöbben egyetértenek, hogy a választás lehetőségét meg kellene hagyni mindenkinek. Amiképpen a filmek vagy a sorozatok többségénél, ugye a videójátékoknál is meg kellene adni a gamereknek azt a lehetőséget, hogy eldöntsék, angolul vagy az anyanyelvükön fogyasztanák az adott tartalmat, ennek érdekében pedig sokkal több alkotás kaphatna magyar szinkront. Ha nem is feltétlenül a játékot forgalmazó cégek megbízásából, de hasonló csapatoktól, mint a szinkronsarok, amelyek projektjeit a játékosok támogatása finanszírozná. Ez beválta a Resident Evil 2 remake-nél és a God of War-nál is, beválhatna más címeknél is. Már vannak is ötleteink, hogy mikkel lehetne kezdeni a munkát. Összeszedtünk 10 olyan videójátékot, amik szereplőik, koncepciójuk vagy színészeik miatt remek alapanyagnak tűnnek ehhez a kezdeményezéshez, és azzal a gondolattal is eljátszottunk, hogy milyen hazai színészek szólaltathatnák meg az egyes karaktereket. Fontos megjegyezni, hogy nem vagyunk szinkronrendezők, csupán hallás és élmények alapján igyekeztünk karaktereket párosítani színészekkel, szóval a gyakorlatban nem feltétlenül működhetne minden elképzelésünk. Gondolatkísérletnek viszont mindenképpen érdekes az ebben a videóban bemutatott válogatás. Ha tetszik nektek az ötletelésünk, akkor ne felejtjetek el egy lájkot dobni a videóra, aztán pedig iratkozzatok fel a csatornánkra, ha még nem tettétek volna meg. Hideo Kojima filmszerű futárszimulátora, a Death Stranding csak úgy hemzseg az ismert arcoktól, élen a történet főszereplőjével, Norman Reedus-szal. A színésznél nem igazán alakult még ki állandó magyar hang, noha a legtöbben Schmid Zoltánnal hallották a The Walking Dead sorozatnak köszönhetően. Schmid profi lévén meg tudná oldani a feladatot, de talán túlságosan is sok látság lenne benne. Reedus karcos orgánumához inkább egy karakteresebb verzió passzolna, mondjuk a besúgóból ismert és legutóbb a Creed 3-ban Jonathan Majors-t megszólaltató Patkós Márton. Mads Mikkelsen játékát a Thanos-t is a kisujjából kirázó kőszegi Ákos tudná kísérni, Troy Bakert mindenki kedvenc archere, Makranci Zalán vállalhatná magára, Lea Seydoux-t pedig az a Pálma Janna kaphatná meg, akit a hazai nézők a Brooklyn Nine-Nine Amy Santiago-jaként és a The Walking Dead Mission-jaként is ismerhetnek. Velük élmény lenne magyarul is megtapasztalni az átvezetőkben gazdag játékot. A Detroit Become Human-ben a Quantic Dream 3 egymásról eleinte mit sem sejtő android életébe enged betekintést a döntéseink által alakított sztoriban, akik más-más miatt nőhetnek a szívünkhöz a játékidő során. Ezt a beleélést pedig növelhetné az, ha a tetteinket és a választásainkat nem angol szavak kísérnék. A rendőrség munkáját segítő Connornál például a Te című Netflix sorozat főszereplőjét, vagy éppen a 2021-es Dűne film Paul Atreides-ét tolmácsoló Jéger Zsombor végezhetnek kiváló munkát. Társához, Clancy Brown karakteréhez pedig a Donald Sutherlandnél, Christopher Walkennél és J.K. Simmonsnál bevált Barbinek Pétert tudnánk elképzelni. Kara, az öntudatra ébredő házi cseléd is megérdemli, hogy viszont tagságait egy legalább olyan tehetséges színésznő mutassa be, mint az eredetiben Valerie Curry. Ez pedig Sodró Eliza lehet, akit többször is hallhattatok már anya Taylor Joy hangjaként, de a Zombieland 2 Madisonja és a szexoktatás Lilie is hülyen tükrözi a képességeit. Végül ott van Jesse Williams Marcusa, akihez Dányi Krisztián passzolna. Krisztián már többször is dolgozott külföldi kollégájának projektjein, a Ház az erdő mélyén, a Grace Klinika, a 19-es körzet és a Nálad vagy nálam pedig mind bizonyítékul szolgálnak arra, hogy működik ez a párosítás. A Hazelight Studios kooperatív játékmenetre épülő kalandja az It Takes Two egy megromlott házasságra és a szülők egyetlen gyermekére fókuszál, utóbbi szívből jövő kívánságának köszönhetően teljesíthetünk számos kihívást, méghozzá az apró méretűre zsugorodott anyuval és apuval. Kapcsolatuk helyreállítására egy életre kelt terápiás könyv, Dr. Hakim kényszeríti őket,
akit egy potenciális magyar változatban el sem tudnánk képzelni, a Csizmás Kandúrt is mesterien megnyávogtató Crespo Rodrigo nélkül, és remek ötleteink vannak a házaspár tagjaihoz is. Cody esetében Király Attila ugrott be, aki Tom Hardyt szokta nagy elánnal elhozni a honi mozikba, de talán legkultikusabb szinkronja a Nemo nyomában Pizsie, szóval hitelesen tud komoly és játékos is lenni, ami teli találat. Ami mélyt illeti, nagy német borbára lehetne a befutó, aki többek között Penelope Cruz, Rashida Jones, Maggie Gyllenhaal és Emily Blunt filmjeinél is megmutatta már, hogy mire képes, itt sem okozna csalódást. Az It Takes Two alapján egyébként film és sorozat is készül, szóval stúdiók, lehet jegyzetelni. A több mint 10 éve megszűnt Team Bondi fejlesztésében és a Rockstar Games kiadásában jelent meg az Elenoir, egy noir stílusú akciókaland, amelyben a háborús veteránból lett nyomozó Cole Phelps felemelkedését követhetjük figyelemmel. A játék különlegességét a Motion Scan nevű motion capture technológia adta, amelynek köszönhetően részletekbe menően igyekeztek rögzíteni a színészek arcjátékát, így a szemtanúk kihallgatásakor a fizimiskájukat figyelve kellett eldöntenünk, hogy igazat mondanak-e vagy hazudnak. Ez felett ugyan eljárt az idő, de még mindig megvan a maga bája. Phelps személyiségét, kollégáival való eszmecseréit és a tanúkkal, gyanúsítottakkal folytatott beszélgetéseit nyugodt szívvel bíznánk rá Zámbori Somára. A sokoldalú színész többek között Chris Evans, Ryan Gosling és Chris Pine szerepein edződött. A játék során fontos szerepet kap Jack Kelso nyomozó is, akinek a karakterével csodát tehetne Bercsényi Péter. Ha hallottátok már a Jussát várja a Vaják dal magyar változatát, akkor jól ismeritek a hangját, hiszen ő a Vaják sorozat kökörcsénje. 2018-ban mutatták be a méltán kultikus Leisure Suit Larry kvázi rebootját, a Leisure Suit Larry Wet Dreams Don't Write, amelyben a nagy nőcsábász Larry Leffer próbál bekerülni szép lányok bugyjába a mi irányításunkkal, de van annyira pehes, hogy folyton keresztül húzza valami a számítását. Larry a játék során megállás nélkül dumál, ami mégis megunhatatlan, Jen Rabzon sajátos hangképzésének köszönhetően, és hasonlóan egyedi orgánumra lenne szükségünk nekünk is. Lépjünk meg egy merészet, és legyen Larry hangja Kapácsi Miklós, akinek a neve talán a legtöbbeknek nem mond sokat, de ha azt mondjuk, hogy a Family Guy és Cleveland, vagy ha azt, hogy az ifjú Sheldon és George, a sort még hosszasan folytathatnánk, de a lényeg az, hogy Kapácsi képes bármilyen komikus karakterhez idomulni, és a kisujjából kirázza azt, hogy lúzernek mégis szerethetőnek tűnjön az adott szereplő, vagyis ő lenne a mi emberünk. A Dontnod Entertainment, illetve azóta Dontnod természetfelettivel kacérkodó, kultikussá vált játéka a Life is Strange olyan hangulatot volt képes átadni, amely azonnal a képernyő elé szegezett, karaktereivel és döntéshelyzeteivel pedig mindenki tudott azonosulni. Max és Chloe különleges története szomjazza, hogy minél többen felfedezzék maguknak, és mivel a játékmenet nem kíván nagy hozzáértést, ezért a szinkronizálás segítségével olyanokkal is megismertethetnénk, akik nem gamerek. Max Caulfieldnél ezt Törőcsik Franciskával érhetnénk el, ő a Free Guy-ban Jodie Comert, az Aladdinban Naomi Scottot, az Alitában Rosa Salazart, a Ready Player One-ban pedig Olivia Cookot kísérte, szóval nem ma kezdte az ipart. Apnál a jóval vadócabb Chloe Price már nem ilyen könnyű döntés, de talán a Wednesday sorozat címszereplőjét és a Sárkányok háza a Rhaenyra Targaryenjét megszólaltató Staub Viktóriával nem lőnénk mellé. Ők ketten dinamikus párost alkothatnának a magyar változatban. A Max Payne és Alan Wake játékokat megteremtő Remedy egy időmanipulációs akciójátékkal is megpróbálkozott a 2016-ban megjelent Quantum Break képében, amelynek a középpontjában egy a világot alapjaiban megváltoztató tudományos áttörés áll. Egyszerre időutazós sci-fi és egy szuperhős eredet története ez, amelyet ma a játék világában elrejtett információk mellett dialógusokkal és tradicionális átvezetőkkel, valamint élő szereplős sorozat epizódokkal élhetünk át. Ezen történetmesélési eszközök és a hollywoodi színészek bevonása miatt érezzük úgy, hogy a Quantum Break cselekményét érdemes lenne úgy is megtapasztalni, ha a főszereplőt, Sean Ashmore-t az Újonc című sorozatban őre osztott horvát illés kapná, akinek a hangja ismerős lehet a Hill House szelleme és a Monk miatt is. Ha Aidan Gillen szövegeit a vele már szinte összenőtt Széles Tamás mondaná fel újra, a Trónok harca már megmutatta, hogy mennyire jó ez a dugó, és ha Dominic Monaghan esetében maradnánk a gyűrűkurás megoldásnál, Stól Andrásnál.
A világ egyik leghíresebb horror franchise-át bővítő Winters család krónikája a Resident Evil 7-tel kezdődve még csak egy helyszínen bontakozik ki. A jóval terebélyesebb Resident Evil Village-ben viszont már sokkal nagyobb területen zajlik a lórépítés. Az eseményeket összekötő szereplők közül az általunk irányított Ethan Wintersnek lenne a legfontosabb magyar hangot találni, Kolovratnik Krisztián pedig be is válhatna. Sok más mellett a 2021-es Mortal Kombat filmben Raidenként és a Thor filmekben Hoganként hallhattátok, a Budapest Noirban pedig láthattátok is őt. Mia Winterst Rutkai Laura vállalhatná be, aki a Jurassic World filmekben Bryce Dallas Howard, a Halálos Iramban franchise-ban Jordana Brewster, a The Walking Dead sorozatban Sarah Wayne Kellys játékát követte le. Chris Redfield idősebb és acélosabb változatához egy legalább ilyen habitusú magyar verzió kellene, Varga Gábor épp megfelelne a kritériumoknak, és a The Last of Us Joel-je vagy a Mandalori Din Djarin-je után nem sok kétség marad az alkalmasságával kapcsolatban. A népszerűségére való tekintettel ne hagyjuk ki az egyszerre szexi és fenyegető Lady Dimitrescu-t sem. Az Angelina Jolie-t rendszeresen megszólaltató Kiri Kitty valószínűleg vele is megbirkózna. Az Obsidian politikailag teljesen inkorrekt szerepjátékát, a South Park The Stick of Truth-t imádták a rajongók, és valószínűleg ezzel van a legkönnyebb dolgunk a listán szereplő videójátékok közül, hiszen egy olyan világhírű sorozat által megteremtett franchise-hoz tartozik, amelynek számos évadát kiváló magyar szinkronnal élhetjük át. Már el sem tudnánk képzelni Cartman, Stan, Kyle és Kenny négyesét Csőre Gábor, Bozsó Péter, Dolmány Attila és Markovics Tamás nélkül, de összességében elmondhatjuk, hogy mindegyik karakterhez sikerült megtalálni a legjobb illő hangot. Randy Marsh például Szokol Péter előadásában közönség kedvencé vált. Szóval egy erős alap már van ahhoz, hogy a fantasy világába elkalauzoló The Stick of Truth-t magyar szinkronnal is végigjátszhassuk. Imádnánk, ha a mágus király is így kommentálná minden tettünket, pláne amikor a zsidó kasztot választjuk. Ezt követően pedig adná magát, hogy ne maradjon parlagon a folytatás, a szuperhős témára felhúzott South Park The Fractured But Wholesome, amely szintén tartogat sírva röhögős pillanatokat. A Bill Willingham Fables, vagy magyarul Fabulák című képregény sorozatán alapuló epizodikus Telltale alkotás, a The Wolf Among Us folytatása már készül, így nem csak ezért lenne érdemes az elődöt minél több emberrel megszerettetni egy minőségi magyar szinkronnal, hanem a háttere, dialógus fókusza és a képregényszerű stílusa miatt is adja magát a dolog. Elvégre ki ne szeretne elmerülni egy olyan videójátékban, amely az unásig ismert mesehősök alternatív életét mutatja be. Fabletown sheriffjét, ma a veszedelmes Bigby Wolfot terelgetve próbáljuk meg fenntartani a rendet a városban, egy ilyen erős személyiséghez pedig egy erős hangdukál. A mi választásunk Varga Rókusra esett. Ha azt mondjuk, hogy Jason Momoa vagy a Family Guy-ból Joe, akkor mindenki magáé tudja képzelni, hogy miért rá gondoltunk. Muszáj kitérnünk a The Wolf Among Us másik kulcsfigurájára, Snow White-ra is, akit szívesen Major Melindára osztanánk. Gwyneth Paltrow és két Winslet filmjeivel a háta mögött nem okozna neki nehézséget, ugyanolyan elánnal tud kedves, gondoskodó és kemény is lenni. Nektek mi a véleményetek a videókban elhangzott ötletekről? Ezek mellett milyen videójátékokat játszanátok még szívesen magyar szinkronnal? Írjátok meg kommentben! Ha tetszett nektek ez a videó, akkor dobjatok rá egy lájkot, amennyiben korábban még nem tettétek volna meg, bátran iratkozzatok fel a csatornánkra és bökjétek be a csengettyűt is, hogy értesítést kapjatok a legújabb anyagainkról. Ha esetleg támogatni is szeretnétek a munkánkat, akkor a csatornatagság vagy a szuperköszönet funkciók segítségével erre is lehetőségetek van. Hamarosan újra találkozunk. Sziasztok!